Vadidegen is oda jöhet bármit osztani, vagy csak Cirbus Gábor. És ha valaki rosszul lesz, vagy rossz indulatból valaki beletesz valamit? Ezekkel a gondolatokkal indokolta meg Mucsi Tamás, a DK választókerületi elnöke a legnépszerűbb közösségi portálon, miért támogatta ő maga is az alpolgármester TEA osztása miatti feljelentést. Mindenki saját magából indul ki. Én úgy gondolom, hogy ilyen aljasságra én nem lennék képes, még a fantáziám sem képes erre, nemhogy ilyeneket tegyek, úgyhogy én teljes egészében elzárkózom mindentől. A feljelentés kapcsán elmondta, azt a makói rendőrkapitányságon tették meg, méghozzá garázdaság miatt. Ám a helyi szerv elfogultságokán nem vizsgálta az ügyet, hanem átadta azt a szegedi rendőrkapitányságnak. Ott megállapításra került, hogy Cirbus Gábor a TEA osztással nem követett el garázdaságot. Az alpolgármester kiemelte, igaz, hogy hivatalosan egy civil szervezte a tüntetést, és ő tette meg a feljelentést is, de szerinte tisztán látszik, hogy az ellenzéki politikai pártok állnak az akciók mögött. Én úgy gondolom, hogy itt semmi sem számít az ellenzéki pártoknak, csak az, hogy valamilyen formában hatalomra tudjanak jutni, és itt már láthatunk olyat, hogy a bal oldal összeáll a szélső jobb oldallal, egészen érdekes kombinációk jöttek ki itt az elmúlt időszakban, ugye korábban erről hallani sem lehetett, és mélyen elzárkóztak ezelől. Most úgy néz ki, hogy egyetlen egy cél van, hogy a Fideszt le szeretnék győzni, és ezért úgy gondolom, hogy akár egy Gyurcsány-Jobbik koalíció is létrejöhet, erre azért már láttunk ékes példákat itt az elmúlt időszakban Makó városában is. Cirbus Gábor mindehez azt is hozzátette. Világosan látszik, hogy számukra a demokrácia a saját politikai érdekeik szolgálatáig tart. Utána jön a kommunistákra jellemző feljelentgetés, és ha a párt érdekei majd azt kívánják, Makónak és a makóiaknak is bármikor hátat fognak fordítani.